Küldelek én, megállnak én. E-mottóval indul újabb kalandos útjára az immár fél évtizedes hagyományra visszatekintő ferences biciklitúra, a Ferbit. 2012. július 18 és 23 között Assisi Szent Ferenc lelkületében fiatalos lendülettel gurulunk 300 kilométert a teremtés megcsodálásáért. Az 5. Ferbit a következő program szerint halad. Első nap találkozás Marosvásárhelyen. Második nap Marosvásárhely, Nyárádszereda, Mikháza, Szováta. Harmadik nap Szováta, Parajd, Székelyudvarhely, Szentegyháza, Hargitafürdő. Negyedik nap Hargitafürdő, Csíkszentgyörgy, Csobányos. Ötödik nap Csobányos, Gyürke, Egerszék, Úzvölgye, Csíkszentsimon és Csíksomlyó. Hatodik nap hazaindulás. Az útra a legmegfelelőbb választás a terepbiciklim. Hogyha már betöltötted a 17. életévedet, csatlakozz hozzánk, hogy közösségben haladjunk Székelyföld csodaszép tájain. További információkat a www.ferbit.ro honlapon találsz. Kapcsolatba léphetsz velünk a biciklistak@gmail.com e-mail címen, valamint a 0741 940 171-es telefonszámon. Gyere velünk, indulj velünk, tekerjünk együtt az 5. Ferbiten is! Listen.